Ez tiszta spiritualitás, racionális és tudományos elveken alapuló spiritualitás, miszticizmus és dogmák nélküli spiritualitás. A spiritualitás nem vallásosság. Mindennek megvan az oka. Ez a kozmikus igazság, amely jól illeszkedik a mindent irányító természetes és változhatatlan törvények közé. Ez a közvetlen és konkrét módja annak, hogy kapcsolatba léphessünk a fényszellemekkel, a fejlett világok lényeivel. Nem kell többé templomba járnod, többé nem kell elhagynod a házat, nem kell többé térdelned, elfordítani a szemed vagy más dolgokat. Megtestesült szellemek vagyunk, részei az intelligens principiumnak, mindennek a teremtő erejének, amelyet a köznép Istennek nevez. A lelki megtisztulás a szellem javát szolgáló gyakorlat. Ezt meghatározott időpontokban és fegyelmezetten kell megtenni. Ezért be kell állítani ugyanazt a napszakot a pszichés tisztítás gyakorlásához. Ugyanabban az időben reggel, délután és este. Nem baj, ha elszalasztod a pillanatot, ez csak azért van, hogy fegyelmezetten irányítsd az életed, és többet hoz ki ebből a gyakorlatból. Figyelni kell a pszichés tisztítás során elhangzott szavakra. Képzeld el, egy reflektor, magasan fent, és egyre intenzívebben világít. Ez történik az asztrálisban, miközben a pszichikus tisztítást végezzük. Az első besugárzást besugárzásnak nevezik. Ez a pszichés megtisztulás első része. Majd következik besugárzás B, amely az a rész, ahol 5 percig ismételjük. És befejezzük, egy besugárzást adunk a felsőbbrendű asztrálisnak, egyet a nagy fókusznak és egyet a spiritualista mozgalom asztrális vezetőinek. Ha először végez pszichés tisztítást, akkor jó ötlet 10 percig és 3 hétig végezni. 10 percet egyszerre. És 3 hét után kezdje el csinálni 5 percig. Ez fontos ahhoz, hogy megismerkedjen és megszilárdítsa magát az új energiákkal. Gyakori, hogy eleinte komor álmokat álmodunk, hiszen ez az energia változásának jele. Amikor olyan környezetben tartózkodik, ahol zavartság, zavar, kétségbeesés, fájdalom, bizonytalanság, félelem vagy ijegység uralkodik, maradjon nyugodt, emelje fel gondolatait a magasabb asztrális szintre, és mentálisan hajtson végre B besugárzást. A psychic cleansing a mentális higiénia, amely a lelki fürdő. Megszabadít minket a depressziótól, az álmatlanságtól, a figurák látásától, az őrülettől, a függőségektől, a szorongástól, az alvajárástól, a boszorkányságtól, a párok szétválasztásától, a balesetektől, a haragtól, a stressztől, a gyűlölettől és sok más problémától. Ne csukd be a szemed a pszichés tisztítás gyakorlása közben, és ne térdelj le. És ezt mentálisan is megteheti, ha a környezet nem teszi lehetővé a szavak verbalizálását. A pszichés tisztítás gyakorlásához békés környezetet kell teremteni. Nincs ellennyavallat a pszichés tisztítás gyakorlásának, de szem előtt kell tartanunk a felsőbbrendű szellemek tiszteletét. Magas a felsőbbrendű asztrálishoz és mentálisan végezd el B-sugárzást, 2-3-szor vagy többször, ha úgy tetszik.
De ezt a gyakorlatot ne imaként végezd. A pszichés megtisztulás nem ima vagy vallási kultusz. Semmi látnivaló. Ez a szellem kapcsolata a felsőbbrendű asztrállal, amelyek a fény szellemei, tehát, hogy ez valóban működjön, kövesse az általam adott utasításokat. Ne gondoljon szerencsétlenségre vagy nyomorúságra, ne sugározzon szánalmat, bűnbánatot vagy szomorúságot, ne sugározzon semmilyen kérést. A felsőbbrendű szellemek már tudják, mire van szükségünk, csak oda kell figyelned a szavakra, amiket a besugárzások végzése közben mondasz, és létre kell hoznod egy képzeletet egy olyan fény fókuszáról, amely körülvesz és megerősít. Minden a gondolatainktól függ. Hogyan kell így gondolkodni? Kezdjük most a pszichés tisztítással. A felsőbb asztrálhoz. Nagy fókuszú kreatív erő. Tudjuk, hogy az univerzumot irányító törvények természetesek, változhatatlanok, és minden alá tartozik. Azt is tudjuk, hogy a rossz szokások és tökéletlenségek elleni küzdelemből származó tanulmányozás, érvelés és szenvedés révén a szellem megtisztul, és nagyobb fejlődést ér el. Biztosak vagyunk abban, hogy mit kell tennünk, és szabad akaratunkat jóra érvényre juttatva gondolatainkat a felsőbbrendű szellemek felé sugározzuk, hogy beborítsanak fényükbe és nedveikbe, megerősítve feladataink teljesítésében. A nagy fókuszra. Nagyszerű fókusz az univerzum élete. Itt gondolatainkat sugározzuk a magasabb szellemek felé. Hogy beborítsanak bennünket fényükbe és folyadékaikkal, megerősítsenek bennünket, hogy teljesítsük kötelességeinket. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre. Hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre. Hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre. Hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre. Hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre. Hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre. Hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre. Hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre.
hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. Nagy fókusz az univerzum élete. Itt gondolatokat sugározunk a felsőbbrendű szellemekre, hogy beboríthassanak bennünket fényükbe és folyadékaiba, megerősítve feladataink teljesítésében. A felsőbbrendű asztrálhoz. Nagyszerű fókusz az univerzum élete. Itt gondolatainkat sugározzuk a magasabb szellemek felé, hogy beborítsanak bennünket fényükbe és folyadékaikkal, megerősítsenek bennünket, hogy teljesítsük kötelességeinket. Az univerzum nagy fókuszára, életére. Itt gondolatainkat sugározzuk a magasabb szellemek felé, hogy beborítsanak bennünket fényükbe és folyadékaikkal, megerősítsenek bennünket, hogy teljesítsük kötelességeinket. A spiritualista mozgalom asztrális vezetőinek.
Nagyszerű fókusz, az univerzum élete. Itt gondolatainkat sugározzuk a magasabb szellemek felé. Hogy beborítsanak bennünket fényükbe és folyadékaikkal, megerősítsenek bennünket, hogy teljesítsük kötelességeinket. Most végeztük el a psychic takarítást. Ne feledje, 5 percig kell csinálni. Ha először csinálja ezt a gyakorlatot, tegye 10 percig, és kövesse az elején ismertetett irányelveket. Hála!